Na most ez itt egy Suzuki típusú robogó, ami 50 köbcentis, illetve látni, hogy egy picit már meg van viselve a dolog, de nem annyira vészes. Ilyen meg van már egy picit viselve, néhol vannak rajta hibák, mint például itt az elején be van egy picit törve a üveg a lámpánál, illetve nem a legjobb festés van rajta, és nagyjából minden működne rajta, csak rossz az aksi. A kilométeróra teljesen működik rajta, illetve a kilométermérő is. Az üzemanyag mérő műszer nem működik, ez az aksi hibája. A motor végsebessége 60, és annyi is van beleírva. A motoron találtok még egyéb gombok, mint például a reflektor, az index, a duda, az önindító, illetve a lámpa. Sajnos a robogó az aksi állapota miatt nem működik önindítóval, ezért be kell rúgni. Viszont amint láthatjátok, van benne még az ülés alatt egy csomagtartó féleség, hát most nincsen, illetve itt található még az olajtank is. Illetve, hogyha másik irányú fordítjuk, láthatni, hogy kibillen a tanknak a fedele, és itt pedig levehetjük a tanksapkát. Mint már mondtam, csak berúgásra indul. Hogyha benyomjuk ezt egy picit, és elfordítjuk balra a kormányt és ezt is, a kormányzat tökéletesen működik rajta. Illetve a kormányzat ugyanígy vissza is tehető. Most pedig adok rá egy kis gyújtást, illetve ugye adtam neki gázt, itt ezt lehajtom, és hogyha adunk neki egy kis gázt, akkor talán be kell indulnia első rúgásra. Nézzük is meg. Illetve a motor nem tartja az alapjáratot, ezért mindig húzni kell neki egy kis gázt. A motort könnyedén le is támaszthatja.